Jó estét kívánok a kedves nézőknek! Hát megint elkezdődik egy szezon, elkezdődik egy bajnoki év a futsalban, és a miénk egy óriási rangadóval indítják majd ezt a csatát. Nagy tisztelettel köszöntöm egyébként a Futsal Hungary nézőit is, hiszen úgy tudom, hogy közvetítésünket ők is átveszik. És hát egy picit zavarban vagyok ezen a mai mérkőzésen, ezt van idő most elmondani, mert a csapatok egyelőre még nem jöttek fel a pályára, hiszen az az úriember ül itt mellettem, aki a Honi Futsal újságírás, nyugodtan merem mondani, első alakjainak egyike, hiszen Mogyorósi Peti, vagy hogy jobban ismerik Mogy, ezt még annak idején kezdte, amikor még nem is nagyon ismertük ezt a játékot. Hát szevasz, köszönöm szépen, hogy eljöttél, ugye a Fradi sajtófőnökeként vagy itt. Mit vársz ettől a meccstől? Szervusz, jó estét kívánok! Tisztelettel köszöntöm én is a kedves televízió és internet nézőket. Annyit pontosítanék, hogy nem a Ferencváros, a nagy Ferencváros sajtófőnök, a futsal csapatának, így van, mielőtt itt szó érni a ház elejét. Érdekes meccsre számítok mindenféleképpen, annál is inkább, mert ha most megkérdeznéd, hogy mire képes a mai Ferencváros, akkor egy nem tudommal tudnék válaszolni, és ennek több oka van. Az egyik az az, hogy mindössze 5 hét állt rendelkezésünkre, hogy felkészüljünk az NB1-es szezonra. A többit is elmondom, majd szívesen, ha kíváncsi vagy rá. Igen, zöld-fehérben, és azt hiszem, ez senkit nem fog meglepni, a Ferencváros csapata, az Aramis pedig a szokásos narancssárga mezében. Most éppen az ellenfél játékosait mutatják, mert vannak közöttük olyanok, akik jól ismerik az Aramis csapatát, hogy más nem mondjak, Sikur Lajos, aki tavaly még az Aramis kapusa volt, vagy éppen Birinyi, ahogy itt ismertük, Bringa, aki szintén éveket játszott itt Sámson Zolival egy sorban, azzal a Sámsonnal, aki pedig Zalaegerszegről tért vissza ide az Aramisba. De hát vannak nálatok válogatott játékosok is, hogy más nem mondja, Komáromi. Így igaz, olyannyira, hogy Komáromi Peti a magyar futsal válogatott meghatározó tagja, hiszen a kezdősorban lép pályára az esetek zömében, de rajta kívül is vannak még igaz csak idézőjelbe, tessék tenni a csakot, korosztályos válogatottak. Például a Kokáért az a két fiatalember, akit idén nyáron a Vasasból igazoltunk, 86-ossal láthatják majd a nézők Lakimrét és 27-es Horváth Benedeket, ők mind a ketten korosztályos válogatottak. Hát azért a mieinknél is van Szegi révén válogatott játékos, ő nem lesz egyébként benne most a kezdő csapatban, illetve hát Hegedűs Ferenc személyében egy új kapust avatunk majd, aki Dunaújvárosból igazolt az Aramis gárdájába. Néhány nappal ezelőtt jártunk forgatni az Aramis egyik edzésén, már most szólok, hogy a 14-én levetítése kerülő sportmagazinban, a BVTV-n láthatják majd. Meglehetősen jó hangulatú kis forgatás volt, rájuk törtük az ajtót az öltözőben, és aki arra járt, annak az orra alá dugtuk a mikrofont, mókás válaszok születtek. Frank Tamással, miénk korábban játékos edzőjével, most már csak edzőjével, hiszen nem öltözött át erre a mérkőzésre. Beszélgettem a találkozó előtt, és azt mondja, hogy a Ferencvárost ő nem tartja alsóházi csapatnak, mint sokan. Ő azt gondolja, hogy igenis ott lehet a felsőházban, úgyhogy nagyon-nagyon kemény és izgalmas mérkőzés vár. Ráadásul az Aramisnak is heti 2 edzéssel sikerült készülni erre a szezonra, tehát vélhetően nincsenek még 100%-os formában a fiúk. Aztán, hogy tényleg milyen lesz ez a találkozó, az majd ki fog derülni a továbbiakban. A két játékvezetőt jól ismerjük, Farkas Balázs és Futó Tamás. Főleg Farkas Balázs vezetett sok meccset az Aramisnak az elmúlt néhány esztendőben. Meglehetősen vegyes volt a véleményünk a működéséről. Bízunk benne, hogy ma remek lesz. Én azt gondolom egyébként, hogy Frank Tomi nagyon udvarias, de hát ő alapban egy ilyen sportember és ember is, de a realitás a Ferencvárossal kapcsolatban az előttünk álló bajnoki szezonban az a 6.-8. hely megszerzése a 10 csapatos NB1-ben, és lehet, hogy most sokan felkapják a fejüket, vagy felszalad a szemöldökük a homlokukra, de ez többek között azért is van így, mert ugye nem tudom mennyien tudják, 5 év után tért vissza a Fradi az élvonalba az NB1-be 2011-ben. Na, erről majd még beszélünk később, ha lesz játék megszakítás, mert ez egy érdekes történet. Közben a két kapitány, Komáromi és Roni választottak, aztán egy kis fogadkozás a Ferencváros játékosai részéről,
biztos, hogy nagyon izgulnak, hiszen azért tényleg, ahogy hallották, 5 év után vissza az NB1-be. Ez nem azt jelenti, hogy a csapat javarésze tavaly nem a legmagasabb osztályban játszott volna, hiszen a Vasas játékosai közül, a tavalyi Vasas játékosai közül is többen itt vannak, Komáromiról már szóltunk, Sikóról szóltunk, tehát azért vannak ott rutinos játékosok, ahogy a mieinknél is. Megmondom őszintén, számomra a legnagyobb öröm Sámson Zoltán visszatérése, én mindig nagyon szerettem az ő játékát, és nagyon sajnáltam, amikor tavaly elment. Azt mondta ezen a bizonyos öltözőbeli forgatáson, amikor megkérdeztem tőle, hogy mi van, nem jött össze ez a Legerszeg, azt mondta, hogy de jó volt a csapat, de magánéleti okok miatt visszavágyott ide Budapestre, Budaörsre. Végülis mindegy, hogy mi miatt vágyott vissza, én nagyon örülök, hogy itt van. Na nézzük a megadott kezdőcsapatokat, udvariasságból is kezdjük az ellenfélnél. A kapuban 31-essel Sikur Lajos, 9-essel Komáromi Péter, 88-assal Kulik Renátó, és 11-essel Birinyi Balázs, 25-össel pedig Andorka Kristóf. Közben nézegettem, de többé-kevésbé tényleg ez a kezdőcsapat. Az Aramisznál Hegedűs Ferenc védi a kaput, 10-essel Da Silva Ribeiro Roni, 7-es Sámson Zoltán, 77-es Pál Patrik, és 11-es Bognár Bence. A találkozót pedig majd az Aramis csapata kezdi, 2x20 perc tiszta játékidő, ha valaki esetleg a nyári szünetben ezt elfelejtette volna. Bognár teszi vissza Sámsonnak, aztán Pál Patrik kéri elő, nagyon hosszú sérüléseket. Na nézzük az első lövés és az első védés, Sikur, ott volt egy elég kézgyanús megoldás, mehet tovább. Pál Patrik egyelőre nem szabálytalankodott. Bognár keresztbe, aztán inkább föltette Sikurnak, mindjárt helyzettel kezdődik a találkozó. Parás kísérlenet volt itt a nulladik percben. Nagyon kellett Sikur védése, és nagyon kellett, hogy figyeljünk hátul, mert ugye kipattona éppen Aramis játékoshoz jutott. Ezt megúsztuk, de furcsa ezt mondani 20 másodperc után, hogy megúsztuk, már pedig így van. Ez azért lesz érdekes, kedves nézőink, ez a közvetítés, mert ugye, ajaj, de most nézzük, jól van, Hegedűs jön ki, ezt meg mi úsztuk meg. Kulik Renátó volt az, aki helyzetbe került, szóval azért lesz érdekes ez a közvetítés, mert ugye bevallottan az egyikünk a Fradinak, a másikunk az Aramisnak szurkol. Sportriportereknél ez viszonylag ritkán engedhető meg, de ez egy városi televízió, és a Fradi sajtófőnöke ül itt mellettem, tehát így aztán azt hiszem, hogy ez most kivételesen belefér. Sámson, Bognár, Pál Patrik, majdnem labdát veszít, Birinyi volt az, aki megtámadta. Ők sokat nem játszottak együtt, hiszen amikor Bringa itt volt, akkor Patrik még a korosztályos csapatokat erősítette. Bognár, Sámson. Sámson Zoli egyébként sokat fogyott Zalaegerszegen, nem itt a korábban kövér lett volna, de most kimondottan szellőléptűnek nézem. Pál, Bognár. Most már azért látszik a Fradin, hogy sokkal összeszedettebben áll föl, mint az első akciónál. Itt meg egy technikai hiba jöhet az ellenfél. 1 perc, 15 másodperc telt el. Jó élénken kezdődik ez a meccs, Mogyi. Igen, közben félszemmel figyelem Csernai Gabit, akire nem tudom, hogy ejtettél-e szót. Még hát, nem, ha... de majd őt is fogjuk említeni, mert érdemes. Hát ha valakit, akkor őt mindenképpen érdemes kiemelni, hiszen nem többet, mint 11 esztendőt húzott le az Aramisznál, és lett kétszeres bajnok, kétszeres Magyar Kupa győztes, egy legendás futsal játékosról van szó. Én azt szoktam mondani, hogy a Magyar Futsal bajnokságban, amelyet én idestova 17 éve követek, még egy ilyen palit ismerek, akinek olyan laza bokája van, mint Csernának. De saját magadról nem szólsz szerénységből. Én világ életemben a kapuba álltam, de azt is hagyjuk. Szóval ki az a másik, belevágtam. Berkes Laci az a Gyöngyös játékos edzője, aki szintén olyan technikai adottságokkal bír, mint az általunk imént emlegetett Csernai Gabi. Egyszerűen félelmetesen tudnak cselezni, meg nem tudod mondani, hogy a következő pillanatban merre fog elindulni. Tudod, mi volt nálunk Jászberényben a Viktórióban Berkesnek a... Na nézzük ezt az akciót és ezt a gólt! Roni tette ki a labdát az érkező Pál Patriknak, aki lendülettel, belsővel a rövid sarokba, vagy hát a rövid oldalra. Sikur vetődött, de ez kevés volt. Akkor, amikor kevesebb, mint 2 perc telik el, 1-0 arányban vezet az Aramis csapata. Hát ezt már nem úszta meg a Fradi. Nem bizony, elcsúszott alaposan a védekezésünk, és ha már az előbb említettük, hogy én mezőnyben ügyetlen vagyok, ellenben sokat álltam kapuban, egy picit ebben a gólban szerintem Sikur benne volt. Tehát onnan rövidre, illetve a rövidbe 9,5-re nem kapunk gólt. Igen, én is így éreztem, de gondoltam, jobb, ha ezt nem mondott ki. Kapus hozhatja játékba. Nem, bocsánat, sarokrúgással folytatódik a mérkőzés.
Kulik Renátó ballagod, ahogy elvégezze Komárom, mi van hozzá legközelebb. Aztán Birinyi ballag a labda felé, Roni pedig megszerzi a játékszert. Az úgy szerintem hosszú lesz, így is van. Roni egyébként mind a két evezőt kipakolta, hogy távol tartsa magától a védekező Ferencvárosit. Sarokrúgással jön az Aramis csapata. Na majd Kisberkesre visszatérünk azért. Nem tudtam, hogy Lacit ismered. Igen. Ez most rossz. Igen, igen, én ugyanis alapból Jászberényi vagyok, és a FC Victorio csapatával bronzérmes volt Berkes, és hát rácsavarodott a labdára, igen, zseniális a bokája. Egyébként az volt a beceneve nálunk, hogy Hisztis is egy olyan hölgynek a jelölése, aki anyagi javakért nyújt szerelmi szolgáltatást. Nem tudom, mire gondolsz. Nem is igaz. Nem is igaz, nem olyan fajta. Közben új játékos az Aramisnál, négyessel Büki Baltazár lépett a pályára. Ő is az új igazolások egyike, pontosabban annak idején itt nevelkedett az Aramisban. Aztán nagy pályázott, meg hát nagy pályázok most is. Megint egy nagyszerű passz volt. Úgy de jó labda volt ez Bognárnak, csak nem sikerült megfognia. És bejön Csopaki is, a csapat egyik legrutinosabb tagja. Ő is sokszoros válogatott. Hegedűs lép ki jól a kapuból. 2,5 perc, és azt hiszem, hogy hát ha valaki azt mondja, hogy szezon elejé forma, akkor ez nem igaz, vagy legalábbis a forma lehet, hogy az, de hogy a lendület az főszezoni, abban egészen biztos vagyok, nagyon mennek a csapatok. Leginkább az Aramis. Nem a legnagyobb bajom nyilván a bekapott gólon túl, hogy nem igazán tudjuk megtartani a labdát, és ezáltal uralni a játékot. Nem tudunk fölállni, nem tudjuk járatni a labdát, nem tudunk akciót kezdeményezni. Úgy meg nehéz lesz gólt rúgni. Igen. Komáromi passza most nem volt pontos Andorkának, úgyhogy ezért ment ki nálunk Szegi is be, tehát teljes sorcsere az Aramisnál, 9-essel pedig Héger Attila a pályán. Már csak a kapus Hegedűs a kezdők közül. Héger! Nagyon veszélyes, Szegi szépen teszi vissza, Hegedűs azonnal támadja Komáromi, Büki. Ha Héger meg tudja fogni, akkor jó lehet. Szépen állította meg őt most Kulik. Csopaki, vissza, Héger. Büki, az nem jó. De fordulni nem tud a Ferencváros, sőt Birinyiről kipattan a labda az oldalvonalon túlra. Kicsit megilletődöttnek érzem a Fradit. Ajajajaj, mellé, Csopaki! Úgy de nagyon ott felejtették lélek egyedül. Ezt be kellett volna lőni. Feltetted a költői kérdést, nem biztos, nem vagyok benne biztos, hogy a megfelelő terminus technicusa megilletődött. Egyszerűen nem találjuk a ritmus, nem találjuk a játékunkat. 69-esen Nagy Attila az ellenfélnél közben, illetve 10-essel is egy új játékos, Karacs Dániel. Most volt nála a labda, most meg Nagy Attilánál, bravo Hegedűs! Nagy Attilára figyelnünk kell, tavaly is sok bajunk volt vele. Ugye őt a Dunaferből igazoltuk a nyáron, tavalyi ezüstérmes Dunaferből. Karacs pedig, akit kihagytam a felsorolásból, mert hogy ő is utánpótlás válogatott. Andorka. Csopakival szemben, aztán le a szélre. Szabó Zsolt. Szabó Zsolt 21-essel. Köszönöm. Karacs, Szabó. Büki szorítja kifelé, és az eredményre vezet. 4 perc telik el, 1-0 az Aramis javára. És újabb csere nálunk, 6-ossal Pap Zsombor áll be. Szegitől kapja most a labdát. Letámadásba megy át a Ferencváros. Ez volt az első szabálytalanság a mérkőzésen. Ugye egy kis szabálymagyarázat megint azoknak, akik esetleg nyáron elfelejtették volna. A 6. szabálytalanságtól fél időnként büntető jár a vétlen csapatnak 10 méterről. Pap. Szegé. Ez egy nagyon rossz passz volt. Aztán javít most Pap Zsom, illetve Szegi Szabolcs. Szabó. Nagy. Egy jó csellel indul meg. Ezt a második sort a Fradinál kicsit veszélyesebbnek érzem, mint az elsőt. Hát kellett nekem ezt mondani. Abban a Szabó második sorban, ahogy kimondtam, Szabó Zsolt kiegyenlített. 1-1 az állás. Bejöttek a cserék, és ez jót tett a Ferencváros játékának. Én azt gondolom, hogy leginkább Nagy Attila beállása lendített sokat a csapaton, és most is ő volt az, aki letámadott, és ebből lett akció. Pedig hát mondtam, hogy sok bajunk volt vele tavaly, meg most is már.
Héger vesz labdát, nagy. Megint jó csellel indul. Ellövi, az veszélytelen. Karacs kérte volna a szélen, ezúttal inkább a Sunyiból ellövömöt választotta. Nagyon sokszor ez nagyon jó fegyver egyébként. Most nem volt az. Pál Patrik. Az ellenfél jöhet, mutatja futójátékvezető. Elég szép számú néző közönség. Ugye nagyon nagy ez a csarnok, már futsásporthoz mindenféleképpen. Ez egy kisebb csarnokban, azért már olyan teltház közeli állapot. Csop, aki harcol és szerez labdát, az ellenfél 86-osával szemben. Lakire jött benne. Körül beszéltünk, hogy a Vasasból igazoltuk. Imre nagyon gyors. Sajnos most labdát szerez, Karacs, Pál Patrik mellett. Hogy jött a bal oldalon Szabó Zsolt. Igen, szerencsére rossz irányba húzta meg ezt a cselt, hogy hát nekem szerencsére, neked nem. Hat. Komáromi állott mögötte. Szabó. Karacs. Sámsonnal ott csináltak egy kis levegőszkandert, Komáromi. Őt meg Csop, aki támadja, Sikurig hátra a labda. De 4 másodpercenből el kell rúgnia, meg is teszi. Sámson, Héger és Komáromi, a két hát földszintes fejelt el egymás mellett, Csop, aki elugrik a labda elől, aztán megy lecserélni, jön vissza Roni. Úgy érzem, hogy most találtuk meg a játékunkat, ezt hiányoltam az első 2-3 percben, és ennek is az eredménye az, hogy sikerült egyenlítenünk. És azóta számomra meglepő módon az Aramis nem olyan hatékony az előrejátékban. Hát igen, ahogy szokták mondani, minden csapat annyit játszik régi közhely, amennyit az ellenfél. Attól közhely, mert igaz, de igen. Igen. Hát igen, a közhelyek néha igazak. De én személy szerint rettentesen örülök annak, hogy az Aramis volt, van, és én remélem, hogy sokáig lesz, mert sok 4-5 pár éve alakult csapat már sztárgárdának kiáltotta ki magát, tehát felhívom az ő figyelmüket is, mert nyilván Budaörsön az evidencia, hogy amikor Budaörsön az Aramis bajnok volt, akkor még sok helyen az országban se tudták, hogy mi a futszál. Igen, ilyen szempontból történelmi csapat az Aramis, az biztos. Megkockáztatom, a legemblematikusabb csapata jelenleg a magyar futszálnak az Aramis. A tavalyi szezon mondjuk nem sikerült ennek megfelelően, viszont 2 esztendővel ezelőtt, amikor az Aramiszt, és ezt azért mondom, mert jól esik rá visszaemlékezni, nem nagyon várták sokan a legjobb hatközése, ugye bronzérmet szereztünk azon az iszonyatos veszprémi mérkőzésen. Német Peti utolsó meccse volt az Aramis mezben. Hoppá, az első szabálytalanság megvan nálunk, és Kulikot borította föl Roni. Farkas játékvezető ott volt, egészen közel látta, hogy mi történt, és be is fújta. 6 perccel a mérkőzés megkezdése után 1-1 az állás. Komáromi. Ilyen furcsa Frank Tomit látni inkben meg nyakkendőben, ahelyett, hogy tornagatja lenne rajta, meg sportcipő. Andorka nem sokat vacakolt, meglőtte fordulásból, de fölé ment a labda. Pál. A Szeginek majdnem csínbe ment, de megmentette. Pál Patrik, Héger, Roni, Szegi, most visszahúzódik a 2-2-be, a rombuszba védekezni a Ferencváros, Roni, Pál, nem tudta elvinni az embere mellett, ez így a miénk. Andorka még rutinosan véletlenül belebotlik a labdába, hogy az átguruljon a túloldalra. Szegi fogja elvégezni az oldalberúgást. De jó játékos. Egy nagy lövés és egy nagy védés. Csikornak ugye volt a gól, amit említettünk, hogy ludas volt némiképp benne, de ez viszont már a második jó védése volt. Ugye rögtön az első akcióban volt egy bravúr, ide pedig le kellett érni azért arra az alsó sarokra. Teszem hozzá, szerintem az könnyebb. Na nézzük, Pál Patrik, azt a mindenit, mekkora kapufa volt! Komáromi sikolt egy nagyot. Szerintem nem volt semmi. Törlést kér a játékvezető. Én sem éreztem szabálytalannak, de attól még fájhatott.
amíg törlés van, egy gyors sztori, csak hogy mekkora csapat az Aramis. 2005-2006-ban volt a legendás Gödöllő, egy összevásárolt csapat, nincsen a Madarász, Lódi, Gyurcsányi, Tóth Szabi és a többiek, Tóth Gyuszival a kapuban. És játszottak egy 5 meccses döntőt, Aramis Gödöllő, soha nem felejtem el. Az 5. meccset Gödöllőn a Városi Sportcsarnokban játszották, 200-an a büfébe, a kis Junos TV-n nézték, mert nem fértek be a csarnokba. És Sós Feri volt akkor még az Aramisnek az igazgatója, aki azóta szakmai igazgatóvá van Zsát, ha jól tudom. Elnök. Ja, bocsánat, bocsánat, meg ne hallja. Egy lövőhelyzet Héger, és megint nagyot véd, meg megint nagyot véd. Az meg szöglet lesz szerintem, vagy oldalbedobás, majd kiderül szöglet. Másik úr azt hiszem már bőven jóvá tette azt, azt az egy hibáját. Ugye hosszú-hosszú éveken keresztül az Aramis kapuját védte, aztán utána távozott. Bognár, ha kapásból lövi, talán jobb lett volna. Igen. Szegé. Szerencsére Ronny. Nem. Nagyon ravasz akart lenni a miénk Brazília, de Sikur egy látványos védéssel hárított. Komáromi. Birinyi. Azt szerintem kint volt, így is van. Szegi hagyja Bognárnak. Nagyon jó kis meccs. Meg kell mondjam őszintén, tavaly azért volt néhány unalmas mérkőzésben részünk, de ha az összes meccs az idén olyan lesz, mint itt az első 8 perc, akkor én mérhetetlen elégedett leszek. Egy kis csetepoté ott. Komáromit kéri oda a játékvezető, és aztán megkéri tőle, hogy ne menjen arrébb, amíg ő beszélget vele. Komáromi mondta, hogy jó, de hát én messzire hallok. Ronny pedig amolyan pontomi mutatvánnyal kíséri meg elmagyarázni a bírónak, hogy őt nagyon-nagyon bántották most. De Ronny, mit szeretne még? Tehát megkapta a Szabit. Komárominak meg azért kell figyelni, mert elrúgta a labdát Csipszó után. Igen. Ha azonnal Ficsen a sárga, nem lettem volna meglepve. Hát két vérrutinos játékos, igen, mind a ketten próbálják így úgy a játékvezetőt presszionálni. Szegi a labda mögött. Csípőretett kézzel, de nem Albert Flórián. Azért, bár a hazai futszál élet egyik nagy játékosa. Áll! Megint elrúgt a kapásból, és megint... Áj, nem! És megcsinálja a cselt, Bognár! Mellé! De ezek szerint valaki beleért, mert szöglet jön. Pál Patrik. Az is jó! Mekkora mentés volt Kulik részéről, hogy Szegére visszapattant a labda. Szegény Milic József rendező kollégánk, aki otthon jegyzeteli, hogy az ismétléshez miket kell majd lassítani, nem győz jegyzetelni. Nem irigylem most. Karacs. Roné. Szegi. Egy bátor csel volt. Szépen csinált a Szegi. Mondjuk nekem a szívba jött azért a kis lelkemre. Roné. Nem tudom, hogy... Opa! Karacs volt szabálytalan, nem volt ez olyan durva, de ezek szerint igen, mert villan a sárga lap. El akart menni mellette Szegi a labdát, elküldte egy olyan fél megkerülős csellet volna, de Karacs úgy döntött, hogy nem. Ezért járt a sárga. Egy-egy gól tehát mind a két oldalon, Aramis FTC a szezonnyitón, soha rosszabb szezonnyitót. Azt nem tudom, hogy meddig fogják bírni ezt a tempót a fiúk, mert azért egyik csapat sincs túledzve, hogy finom legyek. Majd lemarad a labdáról, de megköszöni Laknak, mert egyébként nagyon szép lett volna a játék. Hegedűs. Csopaki próbálta elfejelni, ami sikerült, csak nem volt érkező ember a túloldalon. Sikul. Pál Patrik lép ki az embere mögül, és szabálytalanság, megint Karacsnál fújják be. Ez már a harmadik fault a Fradinál. Illetve a negyedik, bocsánat, az előző volt a harmadik. Büki, Bognár, Szegi. Büki nem sokat tudott tenni, mert hosszan vette át a labdát, és utána már jött Lak, úgyhogy ki kellett rúgni az oldalvonalon túlra. De ahogy mondod, változatos, pörgős a meccs. Hú, nagy már, megint le tudott fordulni. Úgyhogy akkor a sárga lap. Visszahúzásért? Hát igen, kitörő játékos volt. Lehet, hogy most fogja utólag a játékvezető. Na, hallgassuk csak.
nagy pont eltakarja előlünk, de gondolom azt mondta, hogy majd én eldöntöm, hogy mit adok. Nem akarok hazabeszélni, de oktatják, hogy ez sárga lap. Igen. Igen. Én az a Pali vagyok, aki megmondom, ha mi vagyunk a hunyók, meg a szabálytalanok. Föl egészen magasan a lelátóra, csop, aki jó voltából Szabó Zsolt. A Fradi gólszerzője próbálja onnan a palánk mögül elővarázsolni a labdát sikerrel. Lak, nagy, Karacs, Bükés, nagy szaladt össze. Farkas játékvezető felemelje a kezét. Na, igen. Momentán én nem láttam semmit egyébként, pedig néztem őket. Én se. De ettől lehet, hogy volt, hogy szokták mostában mondani, amit nagyon utak, volt egy kis kontakt lehet közülük. Én mindig úgy tudtam, hogy a kontakt az az, amikor nem működik a hangszóró, mert nincs összeforrasztva két szál. Meg van a kontaktus. De... Ezentúl én nem nézem a tévében a stand-up comedy-t, hanem Budaörsen jövök arra, mi futszál meccsel. Gyere, mindig sok szeretettel várunk. Kedves vagy, köszönöm. Ha jól látom, új játékos a Ferencvárosban, 71-es számmal. Kertész Gergő. Aramis pedig visszaadja a labdát. Karacs. Nagyon szépen húzza meg a szélt. Uda kellett hegedűs, mert középen ott volt a frissen beállt Kertész. Szegi. Ott valaki egy olyan félspárgával megpróbálja légstoppolni a labdát. Nem sikerül. Bognár. Egy cipőkötés szerelvényt igazíts, ahogy a seregben mondották annak idején. Bognár. Szegi. Büki. Karacs támad ki, és... Ne! Ez... Ó, bocsánat, elragadtattam magam. Igen, én is úgy érzem, hogy fordítva volt szabálytalanság, de már hát... amikor visszatartotta a kitörni szándékozó játékost. Nagyobb baj, hogy ez az ötödik faltunk. Igen, a következőnél büntetőt, és még van 11 perc, tehát most már nagyon-nagyon tisztán kell játszani a fél időt. A túloldalon ugye emlékszünk rá, másfél perccel ezelőtt Tupír, bocsánat, ismertem nevén, Nagy Attila visszahúzásánál semmit nem ítél. És logikus módon innentől kezdve sokkal óvatosabban kell játszani a Fradinak. De szépen lépett odalak. Csop, aki nagyon sunyin próbált ott oda óvakodni a labda mellé, de figyelt az embere. Büki. Szegé, Bognár. Labdakezelési hiba. Szemmel láthatóan tartunk egy kicsit Nagytól. Nem kérdezem meg, hogy miért Tupír a beceneve, mert látom. Lak. Én hangosan felsírtam, amikor először hallottam a Bece nevét. Hegedű is fogja. Pedig lehet, hogy a Tupiról megcsúszhatott volna egy picit az alasztó. Csopaki. Hoppá. Nagy Attila. Kertész. Egyetve ő nem Kertész volt. Szabó volt, bocsánat, most Kertész. Szabó. Mi rossz passz volt. Márpedig mi nem az a csapat vagyunk, amelyik kibírna 10 percet úgy, hogy ne faltol. Anélkül, hogy a falra festeném az ördögöt. Lehet, hogy ezért jön vissza Roni, hogyha jön a büntető, akkor melegek legyenek a tagjai. De legalább Nagy még megőrzött valamit abból, amit mi gyerekkorunkban Bundesliga frizurának hívtunk. Sámson jött vissza hosszú pihenő után Bognár. Sámson újra. Ajajaj, labdavesztés. Büki nagyon higgadt volt. Nagy. És most 3-2-be mehetünk. Opa, hát itt van az a szabálytalanság, ez nehezen vitatható. Egy sárga lap az ellenfél gólszerzőjének, Szabónak. És hát Roni már ballag is oda szépen a labdához, és még egy kis feddést is fog kapni a játékvezetőtől. Abba kéne hagyni a Szabó Zsoltnak, mert kapott már egy sárgát, és pikpak kidumálja a másodikat. Igen. Aha, nem Roni fogja elvégezni, hanem Pál Patrik. Ez meglepő újítás az elmúlt évhez képest. Nálam akkor tenni jóvá Sikora hibáját. Ha ezt most kivédeni? Ha kivédeni, így van. Biztos Farkas Balázs most kapott tanácsot, hogy merre vetődjön. Hogyne. Ugye
Ledő Laci volt a kapusedzője Sikornak sokáig. Inkább Ledő ő súghatna neki Isten. Valamit most. De hát Laci nem súg. Nem is látom egyébként, hogy itt Ledő van-e. Laci itt lenne, hogy csúnyán nézne az ítélet végrehajtóra, és az inkább ott hagyná a zsugát. Egészen kijön a kapuból Sikór. De hiába! Pál Patrik a gólszerző, 2-1. Patriknak ez már a második találata a mérkőzésen. 9-46 van még a félidőből. 2-1 az Aramis javára. Sikór kijött, próbált minél nagyobb felületet eltakarni a kapuból. De hát pont oda rúgta Pál, ahol a legnehezebb védeni, oda a feneke mellé, mert oda nem tudsz se felnyúlni, se lenyúlni igazából. Így igaz. Andorka, Birinyi. Sámson szerelte, ők ugye nagyon jól ismerik egymást. Évekig játszottak együtt, egy színű mezben, egyszerre. Na kíváncsi vagyok, mi lesz most, Birinyi. Hogy az első találatunk után nagyon gyorsan egyenlített a Ferencváros. Komárom. Az is falt volt egyébként. Andorka. Komáromi. Az úgy a kapusé lesz. Héger. Marad a labda az Aramisnál. És Komáromi pöröl egy kicsit a játékvezetővel. Héger. Pál. Sámson. Jó a csel, Roni. Két ember között szorítóban van. El is veszti. Komáromi. Sok volt a színes szeruza Roninál ezúttal. Hát igen, tudja színezni. Birinyi. Az kim van. Kulik Renátó engedte ki a labdát. Csopa néha, kijön be. Igen. Bocsánat, néha olyan bosszantó technikai hibákat vétünk. Sámson, labdát vesz itt Komáromi! Hú, de kellett most. Már ugye a rövid sarokra lőtt labdát nem illik bekapni. És Hegedűs most nem is tette ezt meg. Birinyi megy oda az oldalberúgáshoz. Vagy szöglet lesz, majd mindjárt kiderül. Nem, oldalról jön. Andorka, illetve Komáromi. Csopa ki hátát, lapockáját érintve pattan ki a labda. Újabb szöglet. Birinyi. Egy újabb lövés mellé. Kulik. Hosszúra, laposan. Én azt gondolom, hogy ha ez kapura megy, akkor ez bement volna. Nekem nagyobb bajom, hogy nem állt a hosszún senki, már pedig a futszában ez alapvetés. Hoppá. Komáromi nagyon szépen tette háttal haza, így aztán megfoghatta a kapus. Pedig háttal nem kezdünk akciót. Nem is kezdte, befejezte. De ez nagyon jó duma volt viszont. Andorka. Én is sok Hajdubét hallgatok. Ajj! Nagy védés volt. Ő meg lehet, hogy nézi most ezt a közvetítést nem mellesleg, mert úgy tudom, hogy ha ráér, akkor bele szokott nézni. Pisti futcába, igen? Aha. Héger, Birinyi, Andorka. Héger volt, aki szerelt. És új játékos 27-essel az ellenfélnél. Ő is a Vasas játékosa volt tavaly, Horváth Benedek. Ugye Mogyi mondta az elején, hogy korosztályos válogatott. Rá külön is felhívnám a kedves nézők figyelmét, ugyanis elképesztően cselez. Tehát egy hihetetlen módon uralja a labdát, annyira magabiztos. Erre persze mondják a többiek, hogy csak örökölni lehet tőle a zsugát. Igen. Komáromi, de szépen szép tette vissza! Hajde, nagy védés volt, és Birinyi lemarad! Atyavilág, mekkora lehetőség volt a Fradi előtt! Andorka le is jön a pályáról, ezután nem érdemes fönnmaradni, ez gólt érdemelt volna, de dicsérjük meg Hegedűst, mert elképesztő nagyot védett megint. Aztán volt némi szerencsénk is, hogy jó helyre pattant róla a labda. Horváth, Komáromi, nagy, én mindig félek, ha ő a pályán van, Héger ment. Horváth, Komáromi. Nagy.
ők hárman passzolgatnak most körbe-körbe, és Birinyi próbál lukat találni ott a falban. Meg is találta, hiszen ott a labda, de szépen tette be. Horváth egy lépéssel maradt le, Héger viszont Horváthról maradt le egy lépéssel, úgyhogy ez nagyon nagy gólhelyzet volt. De legalább már volt valaki a hosszún. Letámad most a Ferencváros, így viszont Roni, a két gólos Pál, nagyon szép becsúszás volt, marad nálunk a labda. Komáromi szeretné, hogyha inkább nála maradhatna. Hát majd a meccs után mindenki aláírja, és akkor hazavisz. Ahhoz képest, hogy tényleg az idény első bajnoki meccse, ha színvonalában nem is iramában, mindenképpen jó találkozóról beszélhetünk. 13 percet tart a Aramis Fradi. Mennyiben volt más a futszál 17 éve, amikor elkezdted szakérteni? Illetve akkor még csak érteni, később már szakérteni is. Fú, ez annyira komplex kérdés, és nem azért, mert ki akarnék bújni a válasz alól. Lehet, hogy sokan megmosolyognak. Én az akkori csapatokat jobbnak tartottam és tartom ma, mint a maiakat. Most ne beszéljünk egy Győrről, amelyik nem magyar csapat. Nagyon jó megfogalmazás. Portugál Európa bajnokokkal, brazilokkal, egyéb légiósokkal meg is nyerik toronymagasan az idei bajnokságot, Isten. Épp Csernai Gabi mondta, hogy minden csapatnál minimum 5-tel jobbak. Tehát beszéltünk már, Madarász, várjuk meg ezt az Aramis akciót. Héger, Roni, Büki, Szegi, elviszi az embere mellett. Legalább addig ki tudott találni a komplex kérdésre a kétmondatos választ. Az is nem. Én nem értem a sporikat. Szóval, nyilván a Almát a körtével hasonlítunk, aha, de én váltig állítom, és beszéltünk a régi Gödöllőről, egy Tóth Gyula, Madarász, Lódi Gyurcsányi, Tóth Szabolcs kezdő ötös ma bárkit megverne. Nyilván nem a, mert már nyuggerek és tolókocsival járnak, csak remélem nem hallják meg, hogy majd kapok. De elküldöm nekik Facebookon. De bármelyik csapatot ütné, mondjuk az a Gödöllő. És akkor nem beszéltünk még csőmontázsról, nem beszéltünk Csömörről. Tehát tényleg olyan nagy nevű gárdákról, amelyek sajnos ma már nincsen. Igen. Ominózus csőmontázs a bajnokok ligájában legjobb 6 közé jutott. Bizony. 6 közé. Nekem volt abból az időben egy kedvenc játékos, amik sosem volt válogatott. Tápió Szecsön játszott nagy pályán, Grezsáknak hívják. És annyira jó játékos volt. A Berkessel játszottak egyébként sokáig együtt. Imádtam a csávot. Tehát 2006, és aztán tényleg befejezem a Gödöllő piedesztára emelését. 2006-ban a Bajnokok Ligája legjobb 16 között a Gödöllő a későbbi BL győztes Murciától kapott ki. Úgyhogy 5 perccel a vége előtt 2-vel ment a Gödöllő. Murcia felállt 5-4-be. A Madarász szerint mondta, hogy figyú, nem tudtuk, hogy hol a labda. Időkérés következik. Na hát akkor most tudjuk elmondani, hogy került a Ferencváros az NB1-be. Ugye ott szakítottalak félbe a meccs előtt, hogy 2011-ben játszottak utoljára, amikor a félcsapat edzőstől elment a Dunakeszi gárdáját erősíteni. Ugye tudjuk, hogy a Dunakeszi utána egy ideig élcsapat is volt, aztán most nem az. Hát az NB2-ben volt élcsapat, NB1-es soha nem volt. Hát de volt, pont velünk játszottak a negyedik helyére annak idején. NB1-es? Biztos, hogy nem. Dunakeszi. Dunakeszi 1. Na majd ezt a szünetben megnézzük, de én emlékszem, mert 5 meccsen játszottunk, tehát az 5. meccsen dőlt el, hogy mi vagyunk a jobbak. Na mindegy. Szóval lényeg az, hogy aztán utána most mégiscsak visszajöttetek, mégpedig... Igen, a sztori az úgy komplex, hogy 2011-ben, ahogy mondtad, eligazolt a Fradi fele edzőstől Dunakeszire. Ekkor döntött úgy a szakosztályvezetés, hogy visszalépteti a Ferencvárost a másodosztályba. Tehát szó nincs arról, hogy a Fradi bármikor kiesett volna az NB1-ből, mert nem akartak pofozógépet csinálni a Fradiból logikus módon, és azóta próbálgattunk visszajutni, mindig egy pici hiányzott. Például a Kokáért tavaly az alapszakaszból 24-ből 24-et nyertünk, aztán jött a rájátszás, ahol az elődöntő már nem úgy sikerült, ahogy mi szerettük volna, és most lehetne erre, meg arra, meg bármire hivatkozni, nem tesszük. És kicsivel később derült ki, hogy ugye a Vasas, ahogy te is mondtad, nem vállalta az NB1-es tagságot, és az MLS ekkor kért fel bennünket, mert hogy mi végeztünk olyan helyen, az NB2-ben.
Azért volt egyébként, igen. Bocsánat, rájöttem, hogy ne. Úgy volt a Dunakeszi NB1-es, hogy fuzionált a Győrrel. Úgy, nem máshogy. Tehát nem saját alanyi jogon. Mert bár volt olyan év, amikor megnyerték az NB2-t, de nem akartak feljutni. Na, mit tegy? Komáromi. Azért tudtuk mindezt elmondani, mert most egy picit olyan mezőnyjáték Igen. volt az elmúlt néhány percben. Lehet, hogy ezért is kért időt Frank Tamás. Komáromi. 5 perc van még az első játékrészből, 2-1 az Aramisnak. Ottólálkodott most Laka kapu előtt, úgyhogy amit mondtál, az most megvolt, de szerencsére volt ott egy védő is előtte. De jó játékos volt Tomi is. Én még láttam, nem hallja, úgyhogy mondhatom, én láttam még serdülőként futszálozni, na jó ifistaként. Egy felkészült, egy intelligens, egy kultúrált Pali, nem véletlenül volt a szövetségi edzője a magyar futszál válogatottnak. Hát most a meccs előtt volt alkalmam betekinteni Frank Tamás noteszába. Nem azért, mert kukkolós vagyok, de egy újságíró mindig az. Ott volt mellettem, kinyitotta, mert keresett valamit, lapozgatott, és én meg lestem. Minden oldal kis ábrákkal volt tele, írkafirkálva, állásrendeket írt, játékos neveket láttam fölírva. Tehát Frank Tomi tényleg az az edző, aki a játéknak, aki a sportnak él. Andorka. Hála Istennek egyre több ilyen felkészült, lelkismeretes és tudatos edző van a magyar futszám elég. Ha Berettyó kiváló mesterét, Turzó Józsit említem, vagy a volt válogatottsági gólrekordert, a Veszprém edzőjét, Madarász Janit, ők ugyanilyenek. És akkor még nem beszéltünk Marco Sangulóról, Szito Rivéráról, tehát vannak egyre többen. Igen, hála Istennek a futszál, miközben Komáromi hagyja a kapusnak, egyre inkább helyet követel magának a rangos sportágak között. Én emlékszem még annak idején, hát most nem fogom a nevet mondani, mert önök mindannyian ismerik, egy jó 11 néhány évvel ezelőtt a Telesport értekezleten egy nagyon-nagyon ismert neves sportriporter azt mondta, hogy mi van, hát én is lejárok szombatonként a haverokkal focizni, és ez volt a hozzáállása a sportághoz, amikor Kristóf Peti, aki nagyon szerette ezt a sportágat. Bizonyám. Ki akart bizonyám. Menni forgatni, azt hiszem pont egy csőmontás valami meccsre. És a napi szerkesztő azt mondta, hogy nem kell neki. Na hát ettől már nagyon messze vagyunk szerencsére. Hát ha már szóba hoztad az előző évszázad utolsó évében Kristóf Peti az MTV-nél, én magam a Duna TV-nél dolgoztam, és párhuzamosan, amíg ő az MTV-nek vitte a futcát, én a Dunának is, innentől datálódik az, amikor képernyőre került a teremfoci Magyarország. Így van, nem véletlen mondtam az elején rólad, hogy te vagy az egyik sajtópápája ennek a sportágnak, majd egyszer biztos megköszöni valaki. Barakos túlzásokba esel, de kedves vagy, köszönöm. Jövő helyzet, ide nagyot mentett Lak, de marad. Ne. Most a játékvezetők megkímélték a Fradit az újabb büntetőtől. Maradjunk abban, hogy véleményes volt maximum ez a sztori. De nincs benne az a dinamika most az Aramisba se, a Fradiba se. Igen, ahogy mondtam, ilyen mezőnyjáték van. És emlékszel, az elején kérdeztem, hogy meddig fogják bírni ezt az óriási tempót, amit diktálnak. Lehet, hogy egy picit most itt a félidő vége felé olmosodnak a lábak. Meleg is van, bár kinyitották a nagykaput, de hiába azért itt szeptemberi nyár van. Mányi Domonkos egyébként 12-essel az új játékos az Aramisban. Csopaki elveszi tőle a labdát, Kertész. Meg hogy szükség, kicsit hadd beszéljek, haza szükség is lenne arra, hogy egyre több gyerek, kis gyerek 5-6 éves korban elkezdjen futszálozni, akár tetszik, akár nem, ez a futball alapja, és nem akartuk, meg nem is akarjuk feltalálni a kanálban a mélyedést. Olyan futballban elmaradott országokban, mint Brazília vagy Spanyolország, ahol tényleg kutyaütők vannak, mind a két országban futszállal kezdi mindenki. Ronaldo, Ronaldinho, Messi, és sorolhatnánk reggelig. Hát most volt alkalmam néhány napot eltölteni Rio de Janeiroban, szabálytalanság és sárga lap is, Bognár kapja. Csak azt akartam mondani, hogy is, amit mondasz, láttam, hogy a homokon futcáloznak a gyerekek, elképesztő volt, amit láttam. Nagy Attila labda mögött, majdnem azt mondtam, hogy a kapu mögött jobb lenne, ha ott lenne. Még egy kis van egy élő példánk rá, az a Felipe Matos, aki igen sokat játszott például az Aramisban, most ugye a Ferencváros futszál csapatának szakmai igazgatója. Hát ő ott tanult a Copacabánán. Elképesztő, hogy ő is mint tud a labdát. Egyébként nálunk Roni is ott tanulta, mert ő is riói fiú.
Na ezt most ússzuk meg. Nagy! De jó, hogy nem volt ott Fradista. Bognárnak már nem nagyon szabad szabálytankodni, de az kim volt. Jó lenne lehozni ezzel az egygólos hátrány az első fél időt, amelyből 2,5 perc van hátra. Mányi. Elviszi ugyan az embere mellett, de nagy régen mondták, elfogy közben a pálya alóla. Szabó. A Fradi gólszerzője, Andorka, Kertész. Nagy kéri hátul. Újra csak Andorka. Kertész nem tudja megmenteni. Egymásra vártak Szabóval. Szegi. Bognár, egyre szépen vette meg, de nagyon jól szorította őt ki a ferencvárosi játékos, úgyhogy a lövés már nem volt jó. Birinyi jön be az ellenfélnél. Sikur jó izzadt már. Picit, mint a gömbölyödött volna. Van alatt egy rövid ujjú pólóm, meg ez a hosszú ujjú, amit látunk fölül. Pamutból. És van vagy 26 fok itt a csarnokban. Annyi biztos. Nagy Attila, ajaj. Andorka várja a túloldalon. Azt kapja is. Mekkora védés, Hegedű. Szegény tavaly a Dunaújvárosban nem sok lehetőséget kapott, mert van ott egy fantasztikus első számú kapus. Bizonyám Reveland. De úgy tűnik, hogy itt majd az Aramisban megtalálja a helyét. Hoppá. Hát igen, Reveland szerintem a mai kapusok közül az egyik legnagyobb. Nálam Tóth Gyuszi mellett ő ma a legjobb magyar futszál kapus. Nyilván lehet velem vitatkozni, de én ezt gondolom. Hoppá. Mehet tovább a játék. Roni, összerúgnak, Héger, középen szabad ember, gól! Roni labdát szerez, Héger pedig hihetetlenül, önzetlenül visszaadja, és Roni belövi az Aramis harmadik gólját, akkor, amikor 1:26 van még a fél időből. Megint elmafláskodtuk ezt a védekezést. És ez akciógól volt, tehát nem a büntetőt hoztuk most össze. Igen, szegény Sikur kiszolgáltatott helyzetbe került onnantól, hogy 2-1-be állt vele szemben az Aramis. Igen, mert ha nem jön ki Hegerre, akkor ő meg szépen elkerülte mellette, úgyhogy valamit tennie kellett. Igen. Na, most viszont én mondom, hogy ezt az 1-20-at, ami még hátra van, húzzuk ki gól nélkül, és akkor 3-1-el kezdjük a második fél időt. Sikur. Nagy. Pál Patrik támadja. Héger. Nagyon szépen jön ki Szabóra. Jöhet a Ferencváros. Birinyi. Kulik. Bocsánat, nem Kulik volt. Lak, igen, elnézést. Kulik ugye a 88-as, meg a 86-os. Nagy Attila. Kiharcol egy oldalberugás. Birinyi. Lak kéri el hátul. 50 másodperc a fél időből. Birinyi. Laknak. Oldalháló. Na, 47 másodperc. Pál Patrik. Elpattant tőle a labda. Elnézést kér a többiektől. Héger mutatja, hogy máskor tedd vissza mellel nekem. Szabó. Nagy. Birinyi. Újra csak Szabó. Pál, egyre szépen csinálta ezt. Azért, aki Nagy Attila elé oda mert testelálni, az bátor fiú. Szegé, nem volt pontos a passz Hegernek. Még 24 másodperc. Jó, hát nem tudom a nevét a fiatalembernek, egy feje magasabb, mint Nagy Attila. Meg megvan a fizikuma is. Tehát. Igen. Meg labdát is szerez most! Ne faltoljunk, gyerekek! Oh. Bravo, Sikur! 10 másodperc, érjünk vissza Komáromig. Így már. Egy szabálytalanság. Csapati fog sárga lapot kapni, ez nem is lehetett kérdés. Így is van, megkapja. Hátulról utána nyúlt. Azt hiszem, ő is csak böcsületből vitázik most a játékvezetővel, ez jogos volt. Tudta Zeze is, hogy... Persze. De hát egyébként kellett, mert ő nem tudott volna visszajönni. Igen. Előnybe támadhatott volna a Fradi. Erre mondják, hogy taktikai fajt. Egy törlés, aztán még 8 másodperc, amit ki kell védekezni valahogy. Dehogy kell. Jelzem, hogy ebben a fél időben több történt, mint tavaly egy-két bajnoki meccsen együtt véve. Nagyon örülök, hogy
ezt a idén nyitott műsorra tudtuk tűzni, és remélem a kedves nézőknek is tetszik. A ferencvárosi szurkolók akkor biztos nem annyira, de hát ha. Komáromi. Azt nem hinném, hogy rárúgja onnan, vagy mégis? Meg kell ismételni. Kapus csinált valamit, farkas játékvezető szerint. Mit csinált? Csúnyán nézett a kapus, vagy mi? Ezt most mi nem értettem. Tényleg nem értem, mert azért ez nem büntető, hogy ne lehessen elmozdulni közben. Persze. Azért mondtam, hogy én sem értem. Akkor viszont egy másodpercet vissza kell tekerni az órán, és szerintem a sport is ezért jön a zsűri asztalhoz. Úgy-úgy. Egyébként az is lehet, hogy Csopaki mozdult el idő előtt, be a labda elé, csak a kapussal veszekedett valamit a játékvezető. Miért ő volt a legközelebb? Hát valószínűleg megkérdezte a játékvezetőt, hogy mit csináltam, tehát csak ő csinált valamit. Na mindegy. Hát Zeze az ős rutin, tényleg. Hát Zeze az mindent tud erről a játékról. Ez így igaz. Ajaj. Megcsináltunk még egyszer, nem értem miért. Vége is. 2 másodperc, 1 másodperc, 0 másodperc. A szünetben tehát 3-1 az állás az Aramis javára. Szusszanunk egy kicsit, aztán jövünk vissza Magyarorsi Péterrel, és megnézzük a második játékrészt. A szünetben tehát 3-1 az állás az Aramis javára az FTC elleni bajnoki mérkőzésen, és a zöldek kezdik majd a második félidőt. Birinyi tolja oda a labdát Kuliknak, aztán Komáromi és Andorka, tehát a kezdő csapat a túloldalon a pályán. Nálunk Bognár, Roni, Pál Patrik és Sámson, nálunk is a kezdő csapat ezek szerint. Andorka, Komáromi, Kulik. Visszahúzódunk a saját térfelünkre, jó csellel megy el a ferencvárosi, aztán ott van Pál Patrik, a 2 gólos, és nagyon bosszus, hogy nem tudott megindulni a labdával, csak éppen megakasztotta az ellenfél támadását. Birinyi, olyan szép sárga cipője van, annak idején Csopaki Zeze hordott hasonlókat, lila, rózsaszín, sárga, mikor mi jött össze, most ehhez képest nagyon-nagyon visszafogott és konzervatív a fehér cipőjével, de hát hiába Zeze a nyáron megnősült, és egy komor családapa jelölt, azért már nem topzódhat a színekben sem. Birinyi, aj de szépen pördítette Andorka, és így egy csapás a gólhelyzet, hosszú a labda. Hárman mentek pedig 2 védőre a ferencvárosiak. Megúsztuk, fél perccel a második félidő kezdete után. Ferencvárosi helyzet, Hegedűs nagyon jól védett az első félidőben. Roni megveszi a labdát, ahogy kell, Sámson, Pál, azért az ő cipője se semmi. Roni. Két ember között. Roni, a csodát, Sámson volt az. Hoppá. Hátulról én is úgy láttam most, hogy lökött Andorka. Igen, az volt. Látsz valami változást az első fél időhez képest így az első perc alapján? Igen, térfelet cseréltek a csapatok. A Manóba ez nem jutott eszembe. Nem, megmondom őszintén, mondjuk az Iramon túl, mert ugye úgy fejeztük be, hogy leült némiképp a meccs az első 6-8 perchez képest, de most fordulás után megint egy sebességi fokozattal feljebb mind a két gárda, úgy látom. Pál, Sámson. Arra vagyok kíváncsi, az Aramis 2 gólos előnye tudatában mennyire fogja az előrejátékot erőltetni. Persze, amennyiben obligált a kérdésem, hiszen Frank Tamást ismerve, az biztos nem fogja hagyni, hogy feltörje a csapatának a hátát a háló. Hát igen, annál is inkább, mert akkor könnyen lehet a Fradi fegyvere az, hogy lehozza a kapust, és az Aramis, hogyha 4-5 ellen játszik, akkor általában sok gólt szokott kapni. Én erre a havi nyugdíjamat felteszem, hogy le fogjuk hozni a kapust a végén, ha még mindig az Aramis vezet. Ez szinte biztos Csernait ismerve. Én azon gondolkozom, hogy te még ahhoz túl fiatal vagy, hogy nyugdíjról álmodj, tehát... Nem tudom, kik hallgatják, ezért aztán nem mondom, hogy nekem nem lesz nyugdíjam. Sokakkal egyetemre. Erre céloztam. Igen, csak te cizelláltan elő tudod adni. Tudod, erre is van a vicc, hogy én is vagyok, csak nem tudom ilyen szépen elmondani.
Komáromi, Birinyi. Kuliktól vissza, Andorka. Szépen járatják most körbe a falat, egy pici technikai hibával. Úgyhogy kezdhetik előről, Birinyi. Sámson volt a szabálytalan, ez már. Ja nem, az előző a Fradi szabálytalansága volt, úgyhogy egy-egy faut mind a két oldalon. Sámsonnak nincs sárgája? Én szerintem nincs. Pontosabban nem, neki van. Csopakinak van. A mélyeink közül sárga lapja. Andorka. Komáromi. Kuliktól tovább a labda. Szabó. Élőtte ugye a Ferencváros egyetlen gólját. Andorka. Biztos, hogy beszéltek a szünetben arról, hogy mit kéne játszani, mert sokkal fegyelmezettebbnek tűnik a Fradi támadása most. Andorka. Szabó. Hosszú. Bocsánat. Szabó az innenső oldalon volt. Kulik nem volt az, nem merik a játékosaim megcsinálni azt, amit egyébként tudnak. És akkor visszautalok a mérkőzés elején tett mondatodra, amikor azt mondtad, hogy meg vagyunk illetődve, ebből a szempontból igen. Tehát én tényleg tudom, hogy ezek a Ferencváros játékosok igenis labdaügyesek. Sokan közülük nem merik megcsinálni, mondom még egyszer, amit tudnak. Aha. Ja, úgy de kellett Csopakinak ez a megmozdulása most. Pál Patrik pedig nem szívbajos, a kapu felé cselez. Héger ment el a labda elől, és korholja hangosan magát. Komáromi, Andorka. Kulik, Szabó a túloldalon üresen. Nincs szabálytalanság. Szerintem Héger nem jól védekezett most, mert az amikor ember... Amikor a játékos fölemeli azonnal a két kezét, akkor ott volt valami. Az már gyanús. Igen. Hegedűs fogja meg a labdát. Pál. Na most meg lehet nyugtatni végre, Héger. Elment 4 perc lassan a második fél időben, egyőre nincs gól, Jócsel. Héger, nagy lendülettel. Azt a mindenségit, azt hiszem Pál Patrik erre nem számított, mert ha számított volna, akkor megvan a harmadik gólja. Törlést kér a játékvezető, ott az oldalvonal mellett Héger esett el a beadás után. Elképesztő, hogy Patrik hogy maradt ott ennyire ülesen a hosszú. Én azt gondolom, hogy nem is számított arra senki, hogy innen futtából oda tudja tenni Héger a túloldalra. Kicsit úgy tette, mint Gyuricsina a hétvégi gól előtt. Ne bosszancs, kérlek, ne bosszancs! Né, nagyon szépen beadta. Ugye örök rangadó volt a hétvégén, aki esetleg nem tudná, hogy 93. perces 11-es góllal nyert 2-1-re az MTK. Csopaki. Lövőhelyzet! Ajj! Nagyon nyugodtan nézte ott a kapus, bár nyilván Sikur tényleg látta, hogy fölé fog menni, de nem volt egy rossz lövés. Nyilván Sikur sem a kezdte. Andorka. Szabó. Büki veszi el tőle. Bedobással, illetve hát oldalberúgással jön a Ferencváros. Na most telt el 4 perc a második félidőből. Kevesebb helyzettel, mint az első játék részben. Viszont sokkal közelebb vannak egymáshoz a játékosok, tehát sokkal kevésbé hagyják játszani a másik csapatot. Nem is az Aramisnak kell rohannia. Így van. Meg ellentmondást nem tűrően támadnia, hanem a Fradinak. Bognár Bence érkezik vissza a pályára, és Szegi Szabolcs. Bognár. Szegi. Büki Baltazár. Na, meg tudja-e tartani, nem? Úgy van. Szabad ez megint rúgás, teljesen Büki egyetlenül volt, kér. Ez így korrekt. Játékvezető újra törlés kér, ahogy említettük, nagyon meleg van itt a csarnokban, és hát a fiúk lelkesen futkároznak. Érdekes dolgot mondott Csernek Gabi a meccs előtt nevezetesen, hogy speciális a budaörsi sportcsarnok talaja abból a szempontból, hogy nagyon lassú a labda rajta. És ehhez kell igazítani nagyon sok csapatnak a taktikáját is. Igen, hiszen ez a vastag linoleum azért igen. Ennek a surlódása sokkal nagyobb, mint mondjuk a parkettpályáknak, ahol a lakon azért csúszkál alaszti rendesen. Úgy hallom, járt a fizika órára becsületesen annak idején. Előfordult. Édesapám fizika tanár. Ahogy Hoffi mondta, menjünk be, csak fűtsenek. Igen, ez így van.
Na a másik, amit nagyon utálok, amikor azt mondják, hogy fölgyorsult a labda a vizesfűvön, ami képtelenség, mert a labda legfeljebb nem lassul annyira a vizesfűvön, mint a szárazon. De hát ezen már hosszan vitatkoztunk sokszor a harmadik sör után kollégákkal. Hoppá, nincs szabálytalanság. Őszintén szóval nem tudom, voltam, mert lenéztem pont a papíraimba, hogy integet, hogy nem volt, úgyhogy... Komáromi Peti eljátszott a hattyú halálán. Ma arra emlékszel még orosz tanulmányaidból, hogy mi volt a hattyúk tavának orosz címe? Megbuktál. Lebegyínyője Ozeró. Betérdelek a sarokba, figyelj ide. Van még betömködni valóluk a műveltségemet. Úristen. Lebegyínyője Ozeró. Hát ezt tudnom kellett a kettesért. Ucsítje ennyit szállják, Kládi Vajun, nekem ennyi és nem több. Nyitja, abszusz. Ó, hát ez. Bognár. Szegé, Büki, újra csak Bognár, most végre sikerül egy picit tartani a labdát, hogy menjen az az óra. Maga biztosan futszálozik az Aramis. Eddig a pillanatig sajnos. Lak, nagy lendülettel, de túl nagy lendülettel, Szegé. Gyorsabb Büki. Volt a labdánál. Igen. Helyha az Bognárhoz eljutott volna, eljutott, volt ott egy kis faut, mehet tovább, Bognár. Jó a passz, csopa ki, csináld meg Zeze, nagy védés, Büki. Jöhet az Aramis. Sikur bravúr. Kellett, kellett. Mint falura a villany. Így van. Pedig úgy tűnt, hogy a nehezét már megcsinált az Eze. Így volt. Ez az ő jutalomjáték, amikor ott húzigálhat, mint Détári annak idején. Az osztrákok ellen azon a jeles mérkőzésen a Hanapi stadionban. Mekkora gól volt. Döme. Az a baj, hogy ezt már csak a mikorosztályunk meg a fölöttünk. Igen. Újra jöhet az Aramis. Mányi domonkos kezében a labda, de majd mindjárt a lába előtt lesz most. Csopa ki. Egyből Szeginek, de szép játék! Szegi! Sigur pontosan tudta, hogy mi fog következni, és ott ólálkodott már Szabolcs lábai mögött. Nagy Attila rossz passza. Hát az csak hagyjál, hogy Détárira nem emlékeznek. Van egy úgynevezett Fradi Suli program, Ferencvárosban járjuk az iskolákat, és ennek én vagyok a vezetője, és csak azért érdekes, viszek iskolába élvonalbeli fradi sportolókat, futballistát, kézilabdást, ilyet, olyat, amolyat. És a Lisztesről, a Dragonerről, az Albert, nyilván a kis Flóriról nem tudják, hogy kicsodák, hát akkor miért várjuk, hogy Détárit tudják? Régi kollégám Rizmaier Mihály nevezte ezeket a játékosokat. A Lisztes az Lisztex volt, a Dragoner az Dr. Agoner, és szinte mindegyiknek volt valami Rizmaier féle neve. Jézus Márián volt! Bognár! Ide nagy védekezés volt, visszaért Kertész. Kertész Gergőért vissza, nagyon kellett. Nagy Attila hibázott ezúttal. Már másodszor ebben a félidőben, pedig az előző játék részben szerintem ő volt a legjobb a Fradinál. 13-45 van még hátra a mérkőzésből, 3-1-re vezet az Aramis ezen a rangadón. Roni, Sámson, el kell lőni egyből, igen, mert jöttek. Az is jó lövés, Sikur! Nagy édés volt, semmit nem látott Sikur. Majdnem köténybe kapta. Ja, azért ez bemehetett volna, ezért nem haragudtunk volna meg rajtad kívül. Lehet mondani, hogy a kapu közepében ment a lövés pont oda, ahol Lajos állt, viszont nagy terpezben, tehát rajta kellett lenni a résen. Igen, erre mondta egy régi jégkorongozó barátom, hogy az a lényeg, hogy jó helyen napozzon. Hoppá, ott egy pici lökés mehet tovább, Mányi. Most egy picit megakadályozta a támadást Roni elől. Sámson, Héger, ugye szépen próbált azt pörgetéses cselt. Karács már nagyon óvatos, mert ugye van egy sárga lapja. Jó mondom, Karács? Karács, igen, Karács Dániel. Hát Daniel Stender tulajdonképpen a mérkőzések megkezdése előtt nyugodtan be lehet húzni neki, mert úgyis megkapja. Hegedűs. Elég indolens pali. Az meg kim van. Szabó jön be Komáromi helyére.
egyelőre nincs tehát gól a második félidőben. Én ezt annyira nem bánom, hogy kíváncsi vagyok, hogy mikor hozzátok le a kapust. Hát ahhoz még korán van. Hosszún ott van Karacs. Kertész ezt nem tudja. Születési rendellenessége, hogy nincs a fülén, meg a fejének a hátulján szeme. Igen. Nem is értem, hogy igazolhattuk. Hogy rejtőjen ő megírta. Na de nézzük ezt! Szöglet. Csak a hallgatózó emberekről írt, hogy bosszus volt, mert nincs két füle ugyanazon az oldalon, és így nem tud jól hallgatózni. Kertész. Nagy Attila. Roni, és 3-2-ben indul a támadás. Sámson egy picit csímbe kapta a labdát, így aztán szerintem mi jövünk oldalról, de majd kiderül. Farkas Balázs arccal a mi kapunk felé áll. Szöglet sarokrugás, igen. Arccal a vasút felé. Már nem tudom itt hol van a vasút pontosan most. Mindjárt Moldova is jön, úgy hallom. Igen. Amit Moldova és Lejtő nem írt meg, azt nem is érdemes megírni. Ajaj, Karacs. Szerencsére Szabónak nem volt pontos ez a labda. Hiányzik a tűz a miénk játékából, sajnos ennél több kell, ha legalább egalizálni akarunk. Márpedig nem kérdés, hogy akarunk. Közben itt a játék megszakítás alatt Karacs mondta Szabónak, hogy hát neked szántam. Hát jó, neki szántad, csak nem volt jó. Hoppá, Csopaki, hogy fordult le nagyról, de Mányi! Csopaki! Azt a csuda vigyel, mekkora kapufa volt! Zeze fordulásból! Mindjárt meglőhette volna a forduló gólját, ha ez bemegy. Nem ment be. Picit olyan butragenyos gól lett volna, mert hogy hát nem volt egy kidolgozott akció, de lecsapott a lehetőségre. Most viszont vigyázzunk, mert ott van Kertész, lélek egyedül! Mányi! Karacs mutatja, hogy gyerekek, itt álltam, itt jöttem! Szabó meg azt mondja neki, hogy de hát ő meg üresen volt. A két fiú között nem annyira jó most a viszony. Mert másodszor szólalkoznak itt össze egy percen belül. Szabó Mányi mellett teszi el Kertésznek. Őt meg Héger támadja. Karacs. Lövő helyze. Hát kérem szépen, ha tudják ki az a Robinson, akkor tudják, hogy miért Robinsonád. Hegedűs löpült a levegőben. Volt ebben a nézőknek szóló kis mutatvány is. Nem baj az. Nagy, de szépen csinálta, mentette ezt a labdát. Szabó! Az viszont úgy jó nekünk. Bravo, Héger ne fordul bánst, meg. Karacs, ne bánst! Karacs szerzi vissza, és most bajban vagyunk. Szabó, még mindig 3-2, most érünk vissza. Már nem jó. Kezdődik a türelemjáték. 11 és fél perc van a meccsből. Nagy Attila pedig cserét kér, lakjon be a helyére, Szabó marad előtte a labda, nincs szabálytalanság, Sámson taszigálja egy picikét, aztán most Sámson taszigálják, azt szerintem Kim volt, így van, szöglet. Azért Szabót most megdicsérném, mert nagyon-nagyon masszívan próbálkozott ott. Vékonynak tűnik, de csupa izomfiú Szabó Zsolt, nagyon-nagyon jó fedezi a labdát, erőszakos. Hát olyan, amilyennek egy fradi játékosnak lennie kell. Samu most az Amere állt című fejezetet követte, de megúsztuk ezt is. Szegély és Pál Patrik jön be, egyre sűrűbbek a cserék, tehát nyilván fáradnak a fiúk. Lagde szépen jött ki, igaz, hogy marad nálunk a labda. 11 perc van még a mérkőzésből, továbbra is 3-1 az Aramisznak. Pál Patrik rúgott 2-t, Roni lőtt 1-et, a másik oldalon pedig Szabó Zsolt volt eredményes. Mind a 4 gól még az első játék részben esett, szabálytalanul elvégzett oldalberúgás jön a Ferencváros. Nem, ezek szerint szabálytalanság volt, csak nem láttam. Harmadik az Aranisza. Kulit, Lak, Karacs. Ezt talán levehette volna, nem volt olyan nagyon rossz passz. Bognár jön be Héger helyére, Pál Patrik. Letámad most a Fradi, csak labdát ne veszítsünk, az a fontos. Vagy ha igen, akkor így. Szerintem egyébként a miénk, de nem. Tom Tomás is azt mondja ott a szembe oldali játékvezetőnek, hogy narancssárga, mezes játékosnak kéne játékba hozni a labdát. Kertész, Lak.
érintette a mennyezetet a labda. Csopakiz ezzel kilejött, ennyit érzett meg, hogy már Zidane telefonált, hogy mehetünk. Hát, hogy a Zidane nem egy elhanyagolható csapat edzője mostanság. Ó, oh, Fradié a labda. Hát az ezüstérmesé, ha jól emlékszem. Yes. Egy dolgot hiányolok most az Aramis játékában ebben a félidőben, nem nagyon tudjuk megtartani a labdát, jó lenne ilyen fél perceket támadni. De hát nagyon csapkodó most a játék itt a második félidőben. A színvonal alacsonyabb, mint az elsőben volt. Úgy, szépen csin... Áltaroni! Szegi! Köszönjük! Kevesebb a helyzet, mint az első félidőben, de azok a Ferencváros kapuja előtt adódnak többnyire. Kertész. Letámad az Aramis, ahogy azt vizuálisan is lehet érzékelni, és ez nekünk nagyon-nagyon nem ízlik. Labdát is szerez, Roni! Pál Patrik csinál neki helyet, Roni, mehet tovább, nem volt szabálytalan, vagy utólag majd beírják, nem írják be, oldalberúgás. Roni mondja a játékvezetőnek, remélem portugálul a véleményét. Szerencsére Karacs nincs a pályán, mert... Ott van. Akkor messze volt. A Roni nagyon fújt a játékosunkra, Karacs a közelben van, akkor lerendezte volna a pikpak második sárgáért. Pixpax. Pál. Szegi! Roni ott volt, ott leselkedett, de volt védője. Lak elviszi a labdát, és beteszi Karacsnak. Van érkező ember! Hegedűs! Elkép! Ajajajajaj! Azt hiszem most megy le Karacs a pályára. Könnyékkel orba vágta Pál Patrikot. Ez nem lehetett más, csak piros lap. Hegedűs valami elképesztő, hogy mekkorát védett előtte, aztán jött a szabálytalanság. Számomra pedig az az elképesztő, hogy hogy veszítheti el valaki így a fejét, annak tudatában, hogy van már egy sárga lapja. Hát hiba volt, az biztos. Nagyon finoman fogalmaztál. És aztán még elképesztő kifelé menet még borogatja itt a székeket. Ja, ezt nem mondom, mert bekerül a jegyzőkönyvbe a közvetítés alapján. Szóval Karacs kiállítása miatt most emberhátrányban a Ferencváros. Nem lenne baj kihasználni. Mint eddig könnyű lett volna a helyzetünk. Sós Ferenc megy be az öltöző folyosóra, de csak úgy óvatosan, nehogy... Nehogy Karacssal összeszólalkozzom. Roni! Na tehát akkor három mezőnyjátékos most a Fradinál, nem a mérkőzés végéig természetesen, hiszen ez nem nagy pályás labdarúgás. Kettő percig, vagy egy esetleges Aramis gólig. Reméljük, hogy nem lesz kettő. Maradjunk abban, hogy kettő. Megelőztelek. Pál Patrik, Roni. Megpróbálunk részt találni, ott a... Atyavilág! Mit hát védett, ezt nem hiszem el. Na most hozta helyre most az igen. Első gólt. Meg is sérült. Megsérült. Nagyot spárgázott, és könnyen lehet, hogy ott valamelyik comb izma meghúzódhatott. De valami elképesztőt védett, ez legalább akkora volt, mint az előpegedősé. Igen, ha alámbők az Aramis játékos, akkor nincs kérdés. De ez így is fantasztikus. De hogy a hosszú kapufától így visszaért Csikur, elképesztő védés volt. Bognár oda megy, bocsánatot kérni, mutatja neki Csikur, hogy nem. Szerintem nem ezt szervét érte a labda. A térdére gondolsz? Arra. Uh-huh. Meg arra, hogy morcos lesz a neje, ha hazamegy. És lehet, hogy nem engedik többet védeni. Hát, ezen mindannyian átestünk, akik álltunk kapuban. Hát. Roni pedig visszaadja a labdát természetesen. Sajnos nem tudom megmondani, hogy mennyi telt le a kiállításból, mert szégyen szemre elfelejtettem felírni, hogy hol állt az óra, akkor nézzék el nekem. Nagyjából fél perc. Sarokrúgás, ennél jobban nem jöhetett volna ki ez a dolog most a Fradinak. Bárhol labdát szerez az Aramis, akkor lefordulhatnak, de hát nyilván erre nagyon fognak figyelni a zöldek most. Én azt gondolom, hogyha letelik a kiállítás miatti kettőperces emberhátrány, akkor már Csernai Gabinak meg kell húzni azt, hogy lehozza Csikurt, vagyis a Fradi kapusát, és helyette mezőnyjátékos küld be. De akkor leszünk körülbelül 7 percnél,
és két gólos hátrány ledolgozásához annyi kell. Komáromi, kint meg volt, kint volt, így van. Nála ritka az ilyen technikai hiba, de most ez is megtörtént. Lüki Baltazár megy oda, és begyűjti a játékszert. Roni? Roni? Pál? Frank Tomi most mondta, hogy 7.30, tehát valószínűleg akkor jár le a 2 perces büntetésünk. Akkor még egy 10 van. Lassúnak találja a mester a játékot, Pál. Nyilván pörgetnie kell az Aramisnak a saját szempontjából. Büki rosszul vette le a labdát, úgyhogy nem volt más lehetősége, mint csőrrel belelőni a kapusba, hát a szöglet lesz, ez történt. Pál, Roni, vissza. Büki a túloldal, megint ott az ember, Roni nem lövi el. A harmadik Aramis kapufa a mérkőzésen. Pál Patrik követte el, de jó lett volna, ha ez bemegy. Azt mutatja Sikur, hogy kéne egy kis törlés, de hát nyilván ennek az a fő célja, hogy az ember hátlányban lévő ferencvárosi játékosok egy picit fújhassanak. Hát egyrészt, másrészt elnézve, Sikur minimum 50%-ban átizzadt felsőjét, nem tartom elképzelhetetlennek. Hát figyelj, most egy darabig nem fogná a tűz, mert ott az oltóanyag, tehát az úgy rendben van. Kicsit olyan, mint a német szövetségi kapitány szokott lenni az ingeiben. Azt hittem, mást mondasz. Igen, hát az VB-n volt egy-két elhíresült mozdulata, Igen. ami nem a futballal volt kapcsolatos. Vagy hát nem szorosan. Nem szorosan. 40 másodperc még a kiállításból. Egyelőre nem tudtuk gólra váltani a Fort. Pál. Áj, ez köszönjük, most nem köszönjük. Birinyi, aztán Komáromi vissza. Fél percen belül kiegészül a Fradi, Sikur. Büki hosszan előrevágott labda, és Birinyi megmenti, és őt ellövi, de ez csemege. Na talán gyerekek, még egy támadásra van idő. Kell még kihúzni. Büki nem volt igazán jó ez a passz, Komáromiról kiment. 15 másodperc még. Az Komáromi is megsérül. És Komáromi is leül, igen, oda az ötösre. És remélem, hogy az van a háttérben, hogy ő is csak húzza az időt, mert elképesztően sok energiát kivesz ilyenkor a játékosokból, logikus módon, amikor hárman védekeznek négy támadóval szemben. Egyébként a térdét fájlalja. Gyúró, orvos, aki bement hozzá? Kocsis Attila, ismertebb nevén Kocka, hát Magyarországon, ha a futballpályán környékén jár az ember, viszonylag kevesen vannak, akik róla ne hallottak volna még, egy igazi mókamester, ahogy a gyúrok, zöme általában, de mondom, Kocka világhírű. Hogy hívták az elődjét, a őszakállast? Volt egy nagyon-nagyon-nagyon jó hosszú ideig egy gyúrója a Fradinak. De akkor nem a futszálnak. Nem, a nagypályás csapatnak a... Bodnár Józsira gondolsz? Szakárra? Igen. Bodnár József. Na ő is tudott mókázni. És kim volt Rióban, ő is nagyon sok olimpikonnak, ő a masszőr egy úrója. Jó terapeuta. Egyszer volt alkalmam vele úgy forgatni, miközben 2004-et írtunk éppen, miközben Mohamed Aidát gyúrta, aki nem volt elhanyagolható jelenség akkor sem. Akartam mondani, hogy Mohamed Aidát én is gyúrtam volna. Remélem, a nejem nem hallgatja a közvetítést. És aztán Aida negyedik lett azon az olimpián, tehát nem volt rossz. Kiegészült a Fradi ebben a pillanatban. Nagy Attila jött be. Hát ez hihetetlen. Olyan reflexei vannak ennek a csávónak. Emléletlenül igazoltuk le. Megpattant. Igen. Ez a félpályás lövés. Attól lett veszélyes, hogy valakin... 7 perc, 25 másodperc van a mérkőzésből, továbbra is 3-1 az Aramis javára, de amíg az Aramis támad, addig nem hozhatják le a kapust. Ez jó. Ha lehozhatjuk, csak... Igen. Ajj, olvasta a játékot, Bringa csak rosszul vette. Ez így a Fradi élet, hogy jobban jártunk volna, Patrik kiengedi most. Sikor. Egyelőre úgy tűnik, hogy még marad, mert nem látok mást, aki jönne helyére. Birinyinek rossz ez a labda. Cseréka. Narancssárgáknál Héger, Mányi, Büki, Csopaki. 7 perc, rengeteg idő a futszában.
De még mindig tartom, hogy csak sokkal nagyobb tűzzel és lendülettel tudnánk egyenlíteni. Komáromi és Szabó, ez most egy elég ütős kis négyesnek tűnik nekem a Fradinál. Komáromi, Nagy, Szabó és 88-as. Kulik akkor, Renátó. Kulik, igen. Nagy. Szabó. Szegi szorítja ki, Kulik. Nagy, hogy maradhatott ott annyira egyedül? Hegedűs, újabb bravúr. De jó, hogy ide jött ez a gyerek. Rossz poén lesz, de a hegedűst a háztetőn szeretjük. Sem az ellenfél futcál kapujában. Hát igen. Figyelj, ha nyerünk, én megkérem, hogy énekelje el neked a híres áriát. Komáromé, Szabó. Próbált egy csel, de csopaki résem volt. Igaz, arra már nem volt ereje az ezének, hogy utolérje a labdáját. Szabó. Komáromé. Nagy. Ez egy jó labda Szabónak. Kellett oda most Mányi. De egyelőre nem tudjuk megszerezni a labdát, tehát nincs ember előnyben, nem vitte le a kapusát a Fradi, de mégis folyamatosan támadnak. 6-24 a végéig. 3-1 ide. Nagy. Szabó. Hégernél a szabálytalanság, ez a negyedik. Lassan figyelnünk kell. Héger megpróbálja körzővel, vonalzóval elmagyarázni, hogy milyen geometriai térformákban nem szabálytalankodott, de szabálytalankodott, itt volt előttünk, láttuk. Nagy. Hűha, Szabó! Most egy picit elfelejtkeztünk róla. Hegedűs kér egy kis ápolást. Én azt hiszem, hogy amikor kiugrott, akkor talán ráeshetett Héger. De nincs komolyabb baj, viszont lesz egy komolyabb törlés. 6-13. De lassan telnek ezek a másodpercek. De gyorsan telnek ezek a másodpercek. Akkor ezek nem ugyanazok a másodpercek. Ugye, aspektus kérdése. Kulik fogja elvégezni majd az oldal berúgást. Nagy Attila van mellette. Rá valószínűleg Csopaki fog kilépni, ha szükséges, már pedig szükséges lesz. Így is van. Mányi. Az kim volt? Komáromi második technikai hibája itt egy 2 percen belül. Szegi. Egy ember mellett elvitte, de ott volt a másik, Szabó. Oda kellett ez. Vigyázzunk. De szépen hozta el. Nagy Attila. Forgolódik, pörgölődik, aztán elveszti. Szegi, de szép volt ez a fordulás. És ez a kényszerítő. Ott egy újabb sárga lap fog villanni. Kulik Renátó kapja. Dühösen földhöz vágta a labdát. Igazából ez nem lehetett más, csak sárga lap. Megmondom őszintén, nem láttam, hogy a Spori miért fújta vissza. De ha Karacsa kapcsolatban azt mondtam, hogy indolens, akkor Kulik esetében meg kell említsem, hogy ő egy halálosan nyugodt pali. Tehát azt szoktuk mondani, hogy a púzusa akkor sem egy 32 fölé, ha kitör a harmadik világháború. Akkor ez most a negyedik legalább, mert itt azért csak földhöz vágta a labdát. Igen. Ez így az ellenfélő. Szegi méltatlankodik, hogy Héger miért vesztette el ezt a labdát, van benne némi igazság. Komáromi. Kíváncsi vagyok, hogy Cserna mikor húzza meg a kapus lehozatalt. Hát most 5-46 van még vissza. Ez most fölösleges szabálytalanság volt Szegi részéről. Azt mutatja, hogy a túloldalról fújja be a játékvezető, ha az itteni nem látta, akkor az ottani hogy? Mondjuk azért, mert az itteni nevezett Farkas Balázs még a Fradi térfelének a közepénél járt, a szabálytalanság pedig az Aramis térfelének közepénél esett. Hát hiszen ő nem sprinter. Na, nagy baj van, mert hogyha még egyet szabálytalankodunk, akkor büntetőt lőhet a Fradi. Tehát most a házra levő 5 perc 43-at, amiből könnyen lehet, hogy nem keveset úgy fogunk játszani, nem lesz kapus az ellenfélnél. Iszonyatos nehéz lesz végig védekezni szabálytalanság nélkül. Közben egy kapufa, ahogy láthatták, megvan az első a Fradinál is. Hegedűs pedig, ha ennél lassabban menne, akkor már tolatna. Szegi. Héger. Ezt most megköszönhetjük Nagynak. Most kéne előkapnunk a legendás Fradi szívet. Hopp, ez is szabálytalan volt szerintem. Hát... szerintem fordulásból megrúgta. Na! Na!
Ezt nem hiszem el. Ezt én se. Ahogy Török Laci mondaná, Török László nagyszerű kommentátor, ilyen nincs és mégis van. Fantasztikus, hogy mit fogott megint Hegedűs. De most már rég egyenlített volna a Fradi, hogyha nem véd így. Jó, a másik oldalon Sikur is bravúr, bravúrra tehát. Azt gondolom, hogy egyik kapusra sem lehet panasz. Komáromi. Megijedtem egy pillanatra, hogy Csopaki fölrúgja, de annál több esze volt. És megint a kapus. Hát ezt nem elképesztő. De lassan érik az időkérés Frank Tamásnál, mert most... Meg a Fradi gól is érik. Hát pont azért gondoltam, hogy érik az időkérés, mert hát az utóbbi 2-3 percben csak nyomozzuk a labdát. Na most jó a meccs. Nekem annyira nem tetszik. Neked nem tetszik. Ne, most ez az a Fradi, amit látni akarok, akarunk sokan. Ez most tényleg az a Fradi. Szegi. Roni. Tartja, ez jó nekünk. Héger, Mányi, vissza a kapusnak. Sokat ő nem vacakolhat. Ott van Roni, hát miért? Hegedűs. Most tarthattuk volna még egy kicsit a labdát, 4-50 van, 3-1 ide. Igen, a második fél idő túlnyomó részét eddig az Aramis dominálta játékban. Most ez megfordult. Nagyszerű labdaszerzés. Sajnos. Mányi. Aztán Komárom is megcsinálja ugyanazt, ugyanúgy. Lak, lövőhelyzet. Roni blokkol, Nagy Attila, ő is lőhető, passzol, de így most 2-1 lehet fordulni. Jó a passz Roninak, Héger a túloldalon, az még gól helyzet, gól! Szegi Szabolcs, 4 perc 24-jel a vége előtt. Szegi Szabolcs, 4-1 az állás. És azért szurkoljunk, hogy az a ferencvárosi játékos, aki ott összeesett a gólvonal mögött, nehogy megsérüljön. Nem tudom ki az, megmondom őszintén, nem látom most. Kitámadtunk, tettük ezt egy kicsit fejetlenül, de lehet, hogy nem is kicsit. És megbüntetett egy szélvészgyors kontrából bennünket az Aramis. Közben elmondom azoknak a kedves nézőknek, akik élőben nézik ezt a találkozót, hogy szerdán a Városi Magazin után kezdődik a sportműsorunk, amelyben ennek a találkozónak az összefoglalóját megnézhetik. Majd később, és ezt megmondom azoknak a kedves nézőinknek, akik nem budaörsiek, a YouTube-on is fönn lesz majd a bvtv.hu oldalon a teljes mérkőzés. Úgyhogy mikor? Én szerintem már ma ugye hétfő van, ha élőben nézik ország a meccset. Igen. Én szerintem holnap után legkésőbb fönt lesz. Ami a nagyobb baj, hogy tovább tartott az ápolást, te látod, hogy ki van ott? Nem látom, azt hittem elsőre, hogy Kertész Gergő, de nem. Kulik itt van. Egyébként Andorka lesz az majd, aki beáll a kapus helyére, Sikur helyére. Reméljük, hogy egy picit későn, hiszen közben bemondják itt az eredményt. Haladás Nyír Gyulaj 1-3. Rábajtő Göcsen 8-3. És Veszprém Dunafer 1-1. Ezek tehát... Ezek végeredmények? Én azt gondolom, hogy igen, ha nem, mert hogy ott szerintem máshol 18-30-kor kezdődtek a meccsen. Időközben megtudtam, hogy a csapatkapitányunk Komáromi Peti sérült meg. Hát az, hogy az Eto ilyen arányban nyert, az abszolút nem novum. Ahogy beszéltünk is róla, ők messze kiemelkednek a mezőnyből. És hát a Dunafer, Veszprém, Berettyó, Szombathely 4-esből, én úgy gondolom, ebből a 4 csapatból állhat majd fel 2 a dobogó maradék második és harmadik fokára. Közben megkaptam adásrendezőnktől, Milic Józseftől az SMS-t, hogy holnap délig fent lesz a YouTube-on a teljes mérkőzés. Köszönjük az információt. Tehát akik a Futsal Hungary-n nézik most ezt a találkozót, vagy a test streameden, azok tudják, hogy holnap délben a ez nagyon nagy baj. Ez nagyon nagy baj. Komárom itt ölben viszik le, fogja a fejét. Hát innen is kívánjuk, hogy a magyar válogatott nagyszerű játékosának és a Ferencváros csapatkapitányának ne legyen komolyabb baja. Ugye volt tavaly olyan, amikor Ronit vitték le ugyanígy, de hál' Istennek 2 meccs múlva már ott volt újra a pályán. Én azt gondolom, aztán lehet, hogy megcáfol majd Cserna, hogy most már nem fogja lehozni a kapust. De ott van Andorka. Lehozza? Na! 4-24-jel a vége előtt, 3 gólos hátrányban, 19-re lapot. Ez tényleg az, de hát igazából mi mást
tehetné azt, mint néhány szövetségi kapitány, hogy egy csatárral megy ki a 135. helyezett ellen? Hát igen, tulajdonképpen mindegy, hogy hárommal kapunk ki, vagy öttel. Andorka már nyilván nem, de... Kulik. Hát tulajdonképpen ember előnyben viszont üres kapuval a Fradi. Birinyi, micsoda becsúszás volt, Sámson. Mondom, ők unalomig ismerik egymást. Lehet, hogy Samu tudta, hogy mit fog Bringa csinálni. Andorka, Kulik, Lak. 4 perc még. Igen. Bocsánat, én néha te szövegedet mondom, ne haragudj. Lak. Kertész várja ott, de nem kapja. Egyelőre még nem találtak rést a pajzson. Andorka most veszélyes helyzetben. Lak megmenti a túloldalon. Úgy van, Pál Patrik lépett be. Önfeláldozóan védekezik most az Aramis, és 30 másodperc eltelt, 3.40 van még hátra. Lak. Kuliktól Andorka. Aztán vissza Laknak. Le a szélre. Ezt most megúsztuk, és nincs kapus. Andorka most nyargal vissza. Sámson úgy dönt, hogy nem célozza meg az üres kaput, megpróbáljuk tartani egy kicsit a labdát, és ez így jó. Pál Patrik, ő viszont kiharcol egy szabadrúgást, ezzel ugyan visszajöhet Sikora kapuba, viszont ez azt jelenti, hogy majd megint le kell menni, és az nekünk jó. Szemmel látható, de szerintem ezt a kedves nézők pontosan így gondolják, hogy ez a Fradi még nagyon fiatal, még nagyon rutintalan. 21 éves az átlag életkora Ferencvárosnak, és ezzel az NB1-es mező legfiatalabb gárdája. Látszik is a játékunkon, sokat kell még érni, sok tapasztalatot kell szerezni. Nem véletlenül a bajnokság beharangozójában várjuk meg ezt az Aramis akciót. Lövés, szöglet. Én azt írtam, hogy a 6.-8. hely a realitás ebben a szezonban ennek a Ferencvárosnak. Rutin kell, tapasztalat kell. És nem szégyen tanulni. Sámson. Kertész kitámad rá. Hegedűs. Az jó. Így már nem annyira. Lak nagyon rutinosan kiengedi, és most kér a Fradi időt Csernai Gábor László, akiről ugye említetted az elején, hogy 11 esztendőt játszott itt az Aramisban. Tehát tulajdonképpen igazi Aramis lelkű, még akkor is, ha most Fradi szíve van. Valamit felrajzol a kis tábláján, mi nem látjuk innen, mert hogy Nagy Attila széles válla éppen eltakarja. Lehet, hogy Pallai András operatőr kollégám képén valami több is látszik. Nem akarnék nekrológot mondani, hiszen még 3 perc háta van, ez pedig sok idő futszában, de azt gondolom, hogy a mérkőzés összképe alapján elvitathatatlan, na, vagy sokat ittam, vagy keveset, hogy teljesen megérdemelten nyeri ezt a mérkőzést a rutinosabb, tapasztaltabb Aramis. Van még hova fejlődnünk, van még mit tanulnunk, de ahogy nemrégiben mondtam, nincs ezzel az ég egy adta világon semmi baj. Nincs más dolgunk, fel kell emelni a fejünket, gratulálni az Aramisnak a megérdemelt győzelemhez, és menni tovább. Azért addig a gratuláció, hogy még legalább 3 perc, 7 másodperc hátra van, mert hogy ennyi van még a meccs végéig, és továbbra is kapus nélkül, de egyel több mezőnyjátékossal támad majd a Ferencváros, úgyhogy pokoli nehéz percek lesznek még ezek. Szerencsére ezt nem látom az Aramis játékos, hogy nagyon-nagyon ellenének fáradva, de hát azért most elég hosszú a cserepad, tehát minden posztra van több játékos az Aramisnál, úgyhogy tudtunk cserélgetni. Nyilván emiatt is van az, hogy még nem lihegnek nagyon a fiúk. Kulik. Kertész. Vissza Kuliknak, aztán Andorka, Birinyi. Középen Lak, ott Pál Patrik mögött. Hát ezt nem hiszem. Nagy védés el. Volt, atya úristen! Hegedűs. Ez óriási védés volt. Pál ér bele, Sámson, Csopaki, nagyot mentett most Zeze, igaz, hogy így is. Aztán jöhet újra a Fradi. Nem kell szabálytalankodni, jó van, úgy nem megijedtem. Pál Patrik akkora rösszel ment oda, hogy azt hittem, hogy föld körüli pályára állítja nála jóval kisebb Lakot, de nem ez történt. Legalább egy faltot tudjunk kiharcolni, hogy aztán kis büntetőből szépíthessünk. Az útjunkban. És a miénk támadhatnak, 2.20 van még, 2.21 egész pontos. Most miért megy az óra, azt nem értem. De Hegedűs. Óvási alap, jó, hogy mondtad. Sámson. Én a karórámra gondoltam egyébként. Aha. Csopaki.
Aj, Sámson, ha nem cselesz, hanem egyből lövi, akkor talán jobb, de még így se rossz. Szegé, 2 percen belül már elfekteti az emberét, Sámson le a szélre, Csopaki. Pál Patrik várja a túloldalon, lehet újra, áj, de nagy hiba volt, és 2-1-be jöhetnek. Ott a gól, nem, nem, Pál Patrik hogy ért vissza, én már gólt hittem. Pál Patrik, aki lőtt 2 gólt, most nyugodtan mondhatnám, hogy 3 gólnál jár, mert egyet meg. De hogy lehetünk most ilyen gyámoltalanok? Hát 2-1-es szituáció. Hát, Sőt, 2-semmi, mert csak a kapus volt ott az elején még. Na erre mondom, hogy rutin kell, tapasztalat kell, bátorság kell, hit kell, hogy amit tudnak a srácok, azt meg is csinálják éleszituban. Őszintén szóval biztos most az összes újpesti szurkoló meg fog haragudni rám, de nekem nagyon szimpatikus ez a Ferencváros, én fogok drukkolni nektek, kivéve ha ellenünk játszotok. Én azt gondolom egyébként, hogy az egész NB1-nek jót tett, hogy a Fradi ismét az élvonal tagja. Csak aki visszapálnak, ajj! Szegény Patrik a második kaput, második kapufáját lövi. Csopaki elképesztően szépen tálalt a felfutó fiatal játékos elé. 1 perc 20 van még. Birinyi. És nem mondhatni, hogy nem lettek volna meg a lehetőségeink a szépítésre, bizony, mert nem egy volt. Bizony. Ez így a miénk lesz, úgy van, Szegi. Sikur vissza a kapuba, tehát szűnik az ember előny, legalábbis egy időre. Sámson, Birinyi támadja meg. Nem tehetett most már Segedűs, hiszen támadták a kapus, meg ne cselezgessen, ha nem muszáj. Elkezdődött az utolsó perc sajnos. Birinyi, az hosszú. Vagy magas, vagy mindegy, nem jó. 53 másodperc van még a mérkőzésből. Azt hiszem, hogy soha rosszabb szezon kezdetet, és nem csak azért, mert nyert az Aramis, hanem azért, mert egy igazán jó mérkőzést láttunk. Az első félidő szerintem kimondottan látványos volt, a második meg kimondottan küzdelmes. Sámson, Roni, Szegi, 40 másodperc. Szegi, Pál Patrik, és ott a harmadik gólja! Csak megcsinálta a mester hármast az a szemtelen fiú! 5-1 az állás. És kijelenthetem, hogy Pál Patrik a sérülése után visszatért. Most már megint olyan, mint korábban volt ez a gyerek. Én nagyon szeretem őt, megmondom őszintén, amikor nagyon fiatal volt, lehetőséget kapott már és élt is vele. Aztán jött az a borzalmas sérülés, de most megint itt van. 33 másodperc, 5-1, most már Sikur nem megy le. Kijelenthetjük, hogy ezt a mérkőzést, ezt a szezonnyitót megnyerte az Aramis. Nem volt könnyű egyébként, tehát az 5-1 ellenére azt kell mondjam, hogy ezért ez egy nagyon éles meccs volt. És igen, ha valaki csak az eredményt látja, akkor azt gondolhatná, hogy sima, de ahogy te is mondod, nem volt ez annyira. Úgy, hogy szépen hozta el Szegi, az se volt csúnya. Aztán Kertész érkezett. Szegi csinált most 2 olyan cselt, ami jelezte, hogy mitől válogatott játékos ő. Sámson, Pál Patrik, és visszaszámolnak a gyerekek, Birinyi, Pál fölteszi a kezét, hogy ő nem szabálytalankodik, 1 másodperc, még egy lövés, és itt a vége, de nem fuss el véle, hanem legyen még sok-sok ilyen mérkőzésünk, hiszen 5-1-re győzött az Aramis. Magyarorsi Péternek megköszönöm, hogy itt volt, nagyon élveztem a munkát veled. 100 éve ismerjük egymást, de ez volt az első közös dolgunk, valahogy mindig kerültük egymást a különféle televíziókban. Sok sikert kívánok a Fradinak meg. Köszönöm szépen a lehetőséget, ezúton is gratulálok az Aramisnak, neked, nektek pedig jó munkát, kedves tévénézőknek pedig további kellemes estét és jó pihenést. És ha lehetőségünk lesz rá, azért még megpróbáljuk Hegedűst és Pál Patrikot, a mérkőzés 2 hősét elkapni, úgyhogy nem búcsúzunk végleg. Azt hiszem, hogy egy kapusnak így kell bemutatkozni az új csapatában. Hát valami egészen elképesztő volt, mint egy TUSZ 154-es, úgy röpködtél a kapuban. Hogy érezted ezt a meccset? Köszönöm szépen a gratulációt. Úgy érzem, az egész csapat megérdemli, hiszen előtt küzdöttünk a pályán. Plusz motiváció volt nekem, hogy az első meccsen volt az Aramis színeibe. Nekem is bennem volt a bizonyítási vágy, és hát szerencsére jól sikerült ez a bemutatkozó mérkőzés.
Azt beszéltük ott Magyarorsi Péterrel a meccs közben, hogy ugye tavaly Reveland mögött olyan sok lehetőséget nem kaptál, hiszen ő az ország egyik legjobb kapusa, hanem a legjobb kapusa. Na de ha így fogod folytatni, akkor lehet, hogy bánni fogják, hogy elengedtek. Hát reméljük, ők fognak bánkodni. Igen, az előző szezonban az alapszakaszban felváltva vétünk, aztán a rájátszásban már kevesebb lehetőséget kaptam. Nagy részben ezért is váltottam. Mindenképpen szerettem volna védeni, ugye ezen most már 26 évesen már első számú kapusként szeretnék szerepelni, és remélem, hogy ez így is lesz a későbbiekben is. Egyébként hogyan támadott ez a Ferencváros? Mi úgy láttuk, hogy az elején jobban kezdtünk mi, aztán utána nagyon elkezdtek nyomni, és időnként voltak ilyen szakaszok a meccsben, amikor ők uralták a pályát. Ez így van. Szerencsére a mi kihagyott helyzeteink nem bosszulták most meg magukat, de legközelebb jobban oda kell figyelni, hogy zsinórba egy 4-5 zicsert ne hagyjunk ki, és akkor nem tudjuk magunkra húzni, illetve felhozni az ellenfelet. Pál Patrik már levette, vedd föl, mutasd meg a góllövő cipődet, hagyd lássuk, hogy melyik volt az, amelyikkel 3 gólt lőttél. Milyen ez a cipő? A márkáját letakarjuk, a színe szép. Ez az új góllövő cipőm erre a szezonra, direkt erre a meccsre vettem. Úgy tűnik, hogy bevált. Igen, szerencsére 3 gólt lőttem. A csapatnak nagyon jól ment a játék, és hát így kell kezdeni a szezont egy ilyen szép győzelemmel. Amikor először láttalak felnőttben játszani, akkor is 3 gólt lőttél, aztán utána volt egy nehezebb szakasz sérüléssel, és azt mondtam itt a közvetítés végén, hogy Pál Patrik visszatért. Igen, ugye volt egy hosszabb kihagyásom, közel 9 hónap. Most úgy érzem, hogy majdnem az erőm 100%-ánál tartok, és nem ugyanígy tudom támogatni a csapatot az egész szezonban. Nem felejtsük el, hogy 3 gól mellett rúgta 2 kapufát. Igen, sajnos még többet is rúghattam, de nem volt mellettem a szerencsét, de így is 3 gólt rúgtam, nagyon örülök neki. Folytatás? Hát megyünk Dunaújvárosba, nagyon nehéz meccs előtt állunk, de úgy gondolom, ha ilyen fegyelmezetten játszunk tovább, akkor meg tudjuk lepni a Dunaújvárost, úgy érzem. Először is gratulálok a győzelemhez, azt hiszem így kell egy szezont kezdeni. Te hogyan élted meg? Most azt mondtam itt a közvetítésben, hogy sajnos nem tornacipőben és tornagatyában, hanem ingben és nyakkendőben. Így van, egy picit nehéz így, mert nyilván én nekem is hiányzik a játék, de attól függetlenül örülök, hogy nyertek a srácok. És ahogy mondod, valóban fontos volt a jó rajt, mert az általában azért egy 2-3 fordulóig minimum elviszi a csapatot, és hát nagyon remélem, hogy minket is elfog. A mai meccsen meg szerintem én tényleg nagy képviség nélkül azt gondolom, hogy mindent tekintetben megérdemelten nyertük meg ezt a mérkőzést, helyzetek alapján, játékban, taktikailag is, úgyhogy örülök neki. Tudom, hogy lesz majd még rosszabb is, de bízom benne, hogy azért ezt a koncentrációt, meg ezt a fegyelmet, amit ma csináltak a srácok, ezt tartani fogják. Egyébként most már marad végig az ing és a nyakkendő, vagy azért beállítod néha majd magad? Hát ez a terv, hogy marad az ing és a nyakkendő. Azt beszéltük itt Nagyarósi Péterrel a közvetítés közben, hogy aki ezt az 5-1-et látja, az azt gondolja, hogy nagyon sima volt ez a mérkőzés. Én viszont megmondom őszintén, Aramis szívvel, időnként infarktus közeli állapotban voltam. Ti hogy éltétek meg? Hát én most vagyok infarktus közeli állapotban az eredmény miatt. Sajnos ezt a sportágat eredményre játszák, nem pedig szépségre. Rengeteg helyzetet kidolgoztunk, második fél időben szerintem még ellenfelünk fölé is tudtunk nőni, de azért nem adnak egyetlen pontot se. Mi okozta azt, hogy a mérkőzés egyes szakaszaiban uraltátok a játékot, utána pedig érthetetlen visszaesések voltak? Nagyon egyszerű oka van, ez egy ilyen csapatnál fiatal csapatról beszélünk, fiatal játékosokról. Nagyon sok időt töltöttek NB2-be az egyik része, úgyhogy első mérkőzés volt NB1-be, Fradi színei alatt, azért itt teher van, stb. Tehát ezeket nem kell ecsetelgetni. Lehetett erre készülni, őszinte ezek azért ilyenre nem számítottam. Én úgy gondoltam, hogy egy véletlenül kielezett mérkőzést játszunk, és a végén esetleg 5-4-nél vagy itt vagy ott dől el a mérkőzés. Sajnos ez a második gól, ez a 10 méteres, az nagyban befolyásolta a mérkőzés menetét, mert utána a harmadik gól, az a lepattanóból, ahogy semmit nem kellett tenniük érte. 3-1-re tudott módosulni az eredmény, az nagyon nagyban befolyásolta a mi lelki állapotunkat is, ők is meg tudtak egy picit nyugodni, úgyhogy ez lehetett a fordulópontja a meccsnek, hiába a második fél időben, ettől függetlenül úgy érzem, hogy reálisan visszajöttünk volna a meccsbe.